Első rész. Idegenek a Földön. Az univerzum, a mindenség alapja, csillagok milliárdjainak otthona. Mindegyik a maga helyén az égbolt rendjében, a kozmosz végtelen törvényeinek engedelmeskedve. Ahogyan az univerzum örök energiája az egyesülés és teremtés tengerében növekszik, a kozmikus valóság végtelen mélysége magában hordozza a sorsot, és az emberi öntudat a kozmosz szabályait követve kiteljesedik. Az emberiség hajnala óta, mint egy ismeretlen erőtől hajtva tekintünk a csillagok felé, és ez az erő azt sugallja, nem vagytok egyedül. Mindannyian a világegyetem evolúciójának részei vagytok, és egy magasabb szintű felvilágosodás felé haladtok. A táguló univerzum a maga végtelen összetettségében és befolyásolás rendszerében az emberek álmainak kaleidoszkópja. Az új viselkedésformák és új nézőpontok tágítják értelmünket és új horizontokat nyitnak tudományunk előtt. Végre kezdjük megérteni az ősi parancsolatot, melyet Delfi jósdájának kapuja fölé véstek: ismerd meg önmagad. Egy újfajta tudományos megközelítés szerint minden természetes rendszer, az ásványoktól az emberig örökli fajtájának kollektív emlékezetét. A tudományos áttörésben élenjáró tudósok egyike dr. Rupert Sheldrake, biológus, akinek figyelemre méltó felfedezései alapjaiban rengették meg a jelenlegi tudományt. Munkám az univerzális evolúció gondolatán alapszik. 1966-ig a legtöbb ember, különösen a fizikusok úgy gondolták, hogy a Földön a biológiai és emberi evolúció jobb esetben statikus, rosszabb esetben inkább pusztuló, mint fejlődő kozmikus viszonyok között megy végbe. 1966 óta beszélünk kozmikus evolúcióról, vagyis kozmológiai értelemben vett evolúcióról. Ez mindent megváltoztat, hiszen most már a biológiai evolúciót a kozmikus evolúcióval összefüggésben látjuk. Ebből adódik a gondolat, hogy minden fizikai és kémiai anyag fejlődik. Ez vezet tovább a lényeghez: ha minden fejlődik, miért ne fejlődhetnének a természet törvényei is? Valóban, miért is ne lehetnének olyanok, mint a szokások? Ez a morfikus rezonancián végzett munkámnak az alapja, mely szerint az evolúció az egész természetre kihat. Természeti ős örökségünk ismerete mindannyiunkban benne rejlik. Az egész bölcsességének ébredése elkerülhetetlenül szellemünk lényegéhez tartozik. Létünk alapját a motivációból a megfoganásig ható erő alkotja, mely előre megjósolható evolúciónk menetében.
A piramisok elénk tárják ősi múltunk csodáit, összegyűjtik a kozmosz burjánzó energiáját, hogy más civilizációk számára felhasználhatóvá tegyék. A citadellák eredetéről szerzett tudásunkat régebbi generációktól örököltük. A civilizált ember lelkében alapvetően benne rejlik a vágy, hogy a láthatatlan energia forrása felé nyúló építményt emeljen. A jövőbeli siker kihívása lendíti előre az emberi fejlődést. A népi művészetekbe belevésődtek az űrbéli tanítók látogatásairól szóló hagyományok és mítoszok. Ezek a tradíciók azokra az időkre nyúlnak vissza, amikor űrhajók látogattak a Földre idegen világokból. A Földön kívüliek sorozatos látogatásának történelmi bizonyítékait a híres szerző Erich von Däniken tárta fel, régészeti és kultúrtörténeti adatok kapcsolatát kutatva. Több ezer éven át befolyásoltak minket földön kívüli lények. És ez így lesz a jövőben is, minden a maga idejében. Elmondhatjuk, hogy ha az alma megérik, néhány napon belül lehullik a fáról. Ugyanez igaz a globális gondolkodásra is. A földön kívüliek befolyásolnak minket. Befolyásolják a fontos személyeket, akik pozitívan gondolkodnak, és maguk is befolyásolják a többi embert. Állandó energia, gondolat és ötletáramlás van kívülről befelé és belülről kifelé. Az ősi perui indiánok több ezer évvel ezelőtt magasan fejlett civilizációban éltek Dél-Amerika dzsungeleiben. Hagyományaik űrbéli látogatókról mesélnek. Területükön találhatók a különös földbe mélyedő Nazca vonalak, melyekben légijárművek le- és felszálló pályája ismerhető fel. Az ősi tárgyak között találtak olyanokat, amelyek erősen hasonlítanak a mai űrhajókra. A szenzációs angliai gabonakörök nagy érdeklődést keltettek, és felmerül a kérdés, nincs-e valami közük a perui vonalakhoz. Jól ismerem a Hopi indiánokat. Ma Arizonában élnek. Hagyományaik szerint azonban sok-sok ezer évvel ezelőtt Dél-Amerika volt az otthonuk. És akkor földön kívüli látogatók, úgynevezett kacsinák érkeztek hozzájuk. A kacsinák megmentették az indiánokat, mikor kontinensük elsüllyedéssel fenyegetett. Ezek az égi lények, a kacsinák voltak a Hopik tanítói, akik ma is készítenek róluk képeket a fiatalok számára, hogy soha nem merüljön feledésbe az égi tanítók látogatása. A Hopik a mai napig meg vannak győződve róla, hogy a kacsinák egy napon majd visszatérnek. Nemrég képeket mutattam Fehér Medvének, a legöregebb Hopinak 2 maja városról, Tikárról és Palekvéről. Magán kívül volt izgalmában, és azt mondta, igen, tudjuk, az őseink a kacsinák irányításával építették őket. A kozmosz hatalmas energiaforrásának kivonásával és fókuszálásával nagyon erős elektromos és mágneses erő formálható. Az energia komoly romboló erőt is jelent, és csak az kaphatja meg az ellenőrzést felette, aki elérte a magasabb tudást és fejlettséget. Ilyen energiaforrásokat építettek a nagy piramisokba több ezer évvel ezelőtt egy más faj tagjai,
amikor energiafeltöltésre volt szükségük az űrhajókhoz, melyek felderítő repüléseket végeztek az univerzumban. Az egységeket a piramisok védőkeretébe építették, nehogy felfedezzék őket. Miközben a világ érdeklődése az egyiptomi templomok titkaira fókuszálódott, űrszondáink hasonló furcsa piramisokat fedeztek fel a Marson. Nagyon különös struktúrákat találtunk a Marson. Piramisokat. És mindenek előtt egy humanoid arcot, mely a Mars egére tekint. A bolygón végzett minden kutatás azt mutatja, hogy a Mars valaha egészen más volt. A fizikai jellemzők ökológiai rendszerre utalnak. A piramisokon pedig egyértelműen látszik, hogy nem természeti képződmények. Biztos vagyok benne, hogy tudatosan készített struktúrák. Az emberi vagy humanoid arc a Marson azt mutatja, hogy ha a múltban, a régmúltban jártak ott látogatók, azok humanoidok voltak. A korai bibliák számos történetet mesélnek arról, hogy égi tanítók érkeztek a földre tüzes szekereken, és hatalmas tudást hoztak. Elmondták, hogyan élnek az égben, és hogy egy napon majd visszatérnek. Ez a Biblia egyik proféciája, melyet a látogatók világából vett át. Hogyan értelmezte a modern ember ezeket a szent kulcsokat? A múlt látnokai megértették a kozmosz rendszerét és célját. Az elemek életszelleme, az érzékelés és az energia folyamatosan változó tükre. A tudatos ismeret spirálja ennek a harmonikus rezgésnek a következménye. A kozmikus regeneráció evolúciós ciklusában található a fejlődés életereje, melyből az univerzális intuitív emlékezet fakad. Leonardo da Vinci látnok volt, megértette az emberi hologram jelentését az univerzumban elfoglalt helye szerint. Az első csillagászok nagyrészt ideológiai alapról vizsgálták az eget. Galileo Galilei a kozmosz tanulmányozásának szentelte magát, hogy felfedezhesse, hogyan működik. Kepler az egyenletek törvényében hitt, mely szerint minden tudományos kísérlet megoldható a matematika felhasználásával. A valódi világ a minden dologban felfedezhető matematikai harmónia. Látomásaiban helyet kapott az űrutazás is, már a 17. század elején. Galileinek küldött levelében ezt írja: építsünk bárkákat és vitorlásokat, adjunk hozzá égi étert, és rengeteg ember lesz, aki nem fog félni az ürességtől. Először is térképeket kell készítenünk az égi testekről a bátor égutazóknak. Én megcsinálom a holdat, te, Galileo, csináld a Jupitert. Isaac Newton hosszú éveket töltött az alkímia, a kozmikus intelligencia és a világlélek tanulmányozásával. Gravitációs törvénye holisztikus látomását mutatja. Minden részecske vonz minden más részecskét. Minden mindennel összefügg, ám Newton szerint ekkora erő nem származhat magukból a részecskékből. Inkább, mondta Newton, a gravitációs erő Isten lényétől függ, az ő akaratának kifejeződése. Newton azonban hamar megfeledkezett gondolatainak erről az eleméről. Az univerzumot átjáró rejtett erőt hamarosan magának az anyagnak tulajdonította. Inkább az anyagi valóságból eredeztette, mint Istentől. Mikor pedig Isten végleg kiszorult elméleteiből, nem maradt más, mint egy gépies világ, melyben belső matematikai törvények uralják az élettelen anyagot, kizárólag matematikai térben és időben.
Keplerhez hasonlóan Albert Einstein is az univerzum matematikai realitását hirdette. Azt írta, az egyén érzi, mennyire értelmetlenek az emberi vágyak és célok, és milyen fenséges és csodálatos rend mutatkozik meg a természetben és a gondolatban. Az egyéni létet börtönnek tekinti, és az univerzumot, mint csodálatos, hatalmas egységet akarja megtapasztalni. Milyen mély, az univerzum racionalitásába vetett hit és vágy hajthatta Keplert és Newtont, hogy hosszú éveken át magányos kutatásokba merülve az égi mechanizmusok titkait kutassák. Csak az értheti meg, mi inspirálta ezeket a férfiakat, mi adott erőt nekik, hogy a számtalan kudarc ellenére se adják fel céljukat, aki maga is hasonló célnak szentelte életét. Az ember 10 000 éven át próbált egyenlővé válni a hatalmas kozmosszal. Az űrhajókkal, csillagokról jött istenekkel, teleszkópokkal indult univerzális evolúció gondolata alapjaiban megváltoztatja az életet. Az ég felé fordítottuk tehát tekintetünket, abban a reményben, hogy megtaláljuk önmagunk mélyebb megértését, azért, hogy részt vegyünk az univerzális tudás kutatásában, és kinyújtsuk kezünket az esetleges, kozmikus szomszédok felé. Ha a tekintetben vesz, hogy a tejútrendszerben a legtöbb csillag kétszer annyi idős, mint a mi napunk, ami 10 000 millió éves, lehetséges, hogy vannak magasan fejlett régi civilizációk. Olyan civilizációk, melyek kifejlesztették a csillagközi utazást. Az én válaszom erre az, hogy nemhogy lehetséges, de több mint valószínű, hogy földön kívüli látogatók utaznak más naprendszerekbe. Mindenképpen számítanunk kell rá, hogy a mi naprendszerünkbe is érkeznek látogatók, és megfigyelik az emberi civilizációt. Bármilyen fantasztikusnak tűnik is, a világ minden táján készültek fotók ismeretlen repülőtárgyakról, vagyis UFO-król, hatalmas érdeklődést keltve az elmúlt évtizedekben. Ez a kép 1978-ban Brazíliában készült. Ezt 1975-ben készítették Svájcban. Ezt a két UFO-t szintén Svájcban fényképezték 1975-ben. Ez 1971-ben készült Ausztriában. Ez Kanadában 1987-ben készült. Ezt az UFO-t 1977-ben Németországban fotózták. Ez Kolumbiában készült 1971-ben. Ezt a csillogó ezüst tárgyat 1980-ban Észak-Charlestonban, Kaliforniában fényképezték le. Újabb fénykép Svájcból 1975-ből. Ez a felhőszerű gőzt kibocsátó UFO-kép 1974-ben készült Dániában. Ezt az UFO-t 1977-ben Uruguayban látták. Ez a kép Indonéziában készült 1974-ben. Ezt a három fényes repülőtárgyat Spanyolországban, Barcelonában fotózták le 1978-ban. Évről évre egyre több UFO fényképet készítenek világszerte a szemtanúk, bizonyítva az idegen látogatók létezését. 1946-ban George Adamski filozófia professzor készítette az első mozgófelvételt idegen űrhajóról kézikamerájával. Filmjén jól látszik a repülő különleges alakja. A képen 3 labda látszik a hajó alatt, ezek a statikus elektromosság kondenzátorai. Ez a film, melyet szintén Adamski készített, egy teleméterlemezt mutat, mely nagyon kisméretű, ám magas technikai fejlettségű felderítő hajó. Adamski amatőr csillagász volt, 15 cm-es teleszkóppal végezte megfigyeléseit a Palomar-hegy lejtőiről.
1946-ban észlelt egy nagy szivarformájú űrhajót, majd meglepve látta, hogy az anyahajóból több kis UFO száll fel. Sikerült fényképeket készítenie a különös esetről. Miután számos fényképet készített az idegen űrhajókról, történt valami, ami gyökeresen megváltoztatta Adamski professzor életét. 1952. november 20-án először lépett kapcsolatba az emberkinézetű látogatókkal. Adamski egy elhagyatott kaliforniai kanyonban sétált, amikor szemtől szembe találta magát egy földet ért űrhajója mellett álló földön kívülivel. Az idegen közölte Adamskivel, hogy nem véletlen találkozásról van szó, azért jött, hogy átadjon egy üzenetet. Figyelmeztetett a veszélyre, amit az atomfegyverek fejlesztésével létrehoztunk. Kijelentette, hogy az emberi fajnak fogalma sincs róla, milyen hatalmas és halálos hosszú távú következményei vannak tettünknek. Nem csak magunkat pusztíthatjuk el, de az egész bolygónkat, és az ilyen fegyverek folyamatos használata veszélybe sodorhatja kozmikus szomszédainkat is. Felkérte Adamskit, hogy terjessze el az üzenetet. Az idegen látogató megígérte, hogy később visszajön és ismét találkozik Adamskivel. Később Adamskit űrutazásokra is elvitték, ahol mélyebb, részletesebb tanácsokat kapott arra vonatkozóan, hogyan értse meg az emberiség a világ más nézőpontjait. Adamski életét az üzenet terjesztésének szentelte. Később csatlakozott hozzá a dán légierő őrnagya Hans Petersen. Tudja, a kanyonbeli találkozás után George a lelkeméjén érezte, hogy a történetnek még nincs vége. Egyik utazásán többször is repült, de az egyiken elvitték az anyahajóra, egy nagy hajóra. Ez gyűjti be atmoszféránkból a többi hajót. Ott rengeteg emberrel találkozott, köztük egy öreg emberrel, hogy úgy mondjam, egy bölccsel, aki sok mindent elmondott neki arról, miért vannak itt, és mit csinálunk rosszul a Földön. Ezután George írt egy könyvet az űrhajó belsejében címmel. Ebben a könyvben Adamski részletesen leírja az űrhajóban látott nagyon fejlett technológiát, a mágneses és gravitációs hajtóműrendszert, mely az univerzumból nyeri az erőt. Leírja az űrhajó közepén forgó mágneses pólust is, mely periszkópként működik, és megfigyelhető vele a hajó alatti és fölötti terület egyaránt. Adamski idegen barátaitól kapott egy medált, hogy a nyakában viselje, és azt mondták, a szerkezet növeli telepatikus képességeit, és lehetővé teszi, hogy kapcsolatban maradjon velük. Egy másik szemtanú, akinek szintén nagy megrázkódtatást okozott, mikor ufókkal találkozott és lefényképezte őket, dr. Daniel Fry. Dr. Fry rakétamérnök volt, és az amerikai kormány egyik tudós csoportját vezette Új-Mexikóban, White Sandsben, amikor ezeket a filmeket és fényképeket készítette. 1949. július 4-én léptek először kapcsolatba dr. Fry-jal idegen látogatók. Elmondták neki, hogy az emberiség a totális önmegsemmisítés veszélyében él a saját maga teremtette eszközök miatt, és a földi technológia gyorsabban fejlődik, mint az emberek képessége önmaguk kontrollálására. Azt mondták, a béke az emberek és fajok közötti megértés automatikus terméke. Tehát az egységes világ megteremtésének kulcsa az, hogy az emberek megértsék egymást. Az átélt tapasztalatom legfontosabb tényezője valószínűleg az, hogy megértettem, az inváziónak, hogy úgy mondjam, az a célja, hogy életben tartsák a bolygót, mert olyan ellentétek felé haladunk, melyek az emberi faj teljes elpusztításához vezethetnek, mivel azt megtanultuk, hogyan kell pusztítani, de azt nem, hogyan kell megérteni egymást. Dr. Fry később írt egy könyvet a Föld embereihez címmel, melyben leírja tapasztalatait és kapcsolatát az idegen látogatókkal. Folytatja a munkát, előadásokon terjeszti idegen barátai üzenetét. Dr. Fryt a legkülönbözőbb emberek biztosítják támogatásukról. Kirohantunk, és átrepült fölöttünk egy űrhajó. Megfordult, dél felé tartott, majd visszajött. Elrepült a fejünk fölött, és eltűnt északon.
1 órával később visszajött. Alacsonyan repült, elszállt a hold előtt, ami időközben feljött. Úgyhogy láthattuk, hogy Adamski típusú hajó. Nagyon közel voltam hozzájuk. Felismertem a korongokat, a kis repülőket, melyek felderítést végeznek. Láttam, hogy az egyik külön válik a teraszomnál. Máskor pedig kis hajókat láttam, a George Adamski féléket. 200 méterre voltak a kocsimtól. Láttam, hogy 2 hajó földet ér. Mindkét esetben a feleségemmel voltam. Van tehát tanúm. A Német UFO Szövetség alapítója Karl Veit egyben az UFO könyvek kiadója is. Évtizedek óta ad ki olyan könyveket, melyeket felkeresett személyek írtak. Évekkel ezelőtt felmérte, milyen értékes információk vannak a kezében. 12-en ültünk a kertben. A képeket egy televíziós ember mutatta, és újra elmagyarázta őket, amennyire csak tudta. A magyarázat közepén a legkisebb lány, a család legfiatalabb tagja közbeszólt. Apa, mi ez? És felfelé mutatott. Eddig mind a képernyőt figyeltük, most felnéztünk, és majdnem egyenesen felettünk ott volt egy csodálatos nagy UFO, elég alacsonyan. Természetesen mind elképettünk, bámultunk felfelé, és köszönetet mondtunk, amiért éppen az UFO műsor alatt jöttek, mintha üdvözölni akarnának, vagy azt mondanák, igen, itt vagyunk, rólunk beszéltek. Tony Dodd, a British Police nyugalmazott őrmestere közeli kapcsolatba került egy UFO-val. Azóta az Investigation Quest International Európa legnagyobb UFO kutató szervezetének igazgatója lett. Egy rendőri járőrkocsit vezettem Yorkshire egy félreeső részében, amikor megláttam egy különleges korong alakú repülőtárgyat. Úgy 100 méterrel az út fölött lebegett. Ragyogó fényes fehér volt, az alja körül színes fények keringtek. A tetején kupola volt, és úgy láttam, lukak vannak rajta. 30 km/h lehetett a sebessége, és az volt a furcsa benne, hogy nem adott hangot. Ez volt a legkülönösebb dolog, amit valaha is láttam. Egészen biztos, hogy UFO volt. Meg vagyok győződve róla. Nem hasonlított semmi másra, ami az égen repül. Hatással volt az autó adóvevőjére is. Nagyon erős, statikus hatással megszakította az adást. Aztán a tárgy elmozdult, eltűnt a távolban. Úgy láttam, leszáll a domboldalon, egy erdőben. George egyszer azt mondta nekem, hogy a világ minden országában ott vannak. Közöttünk élnek. Állásuk van. Egyszer George találkozott egy párral New Yorkban az 5. sugárúton. Éppen egy kirakatot nézegetett, és a pár elhaladt mellette. Egy kisfiút fogtak közre. George-nak az a különös érzése támadt, hogy űrlények, és utánuk küldött egy gondolatot. Ha űrlények vagytok, gyertek vissza. Azok pedig megfordultak, visszajöttek és azt mondták, jól gondoltad. Adamski földön kívüli barátain keresztül betekintést nyert az élet értelmébe. Ebben az értelemben mindazok, akik kapcsolatba kerültek a földön kívüliekkel, szembe kerülnek ezekkel a csodálatos tényekkel, bepillanthatnak az életükbe. Megtudhatták, miért vannak itt. Ezt mondták George Adamskinek is, hogy ő kell legyen, hogy úgy mondjam, az UFO kutatás úttörője, mert az emberi faj fejlődésében hatalmas nagy problémák elé kerültünk. Amit láttam, abból megértettem, hogy valami egészen más történik. Ezután
Körülnéztem azon a környéken, ahol a jelenséget észleltem. Egy bizonyos idő után egyre többet láttam belőlük. Egészen megszokott esemény lett a jelenlétük. Közelről láttam őket. Légiparádét mutattak be, mintha direkt nekem csinálták volna a meredek hegyoldalon. Aztán egyszer az egyik hajó még közelebb jött, és átrepült a fejem fölött. Én pedig rávilágítottam. A hajó megfordult és visszajött. Ahogy elhaladta a fejem fölött, néhány méterre csupán, hosszú fény volt az elején. Hosszú, ellipszis alakú fény. És ahogy odaért hozzám, egyre erősödött ez a fény. Aztán elhalványult, megint megerősödött, megint elhalványult, mintha jeleket adna le. Aztán megfordult és újra felszállt. Akkor már tudtam, hogy intelligens vezérlésű gépről van szó, mely vette a jeladásomat. Azelőtt is biztos voltam benne, hogy idegen űrhajók repülnek a levegőben. Ez az eset azonban végérvényesen meggyőzött. Honnan jönnek az idegen látogatók? Vagy talán mindig is itt voltak? Ha igen, hol? A tudomány érdeklődése új területek és korábban ismeretlen dimenziók felé fordul. Az új tudományos megközelítéssel talán választ kaphatunk az univerzum titkainak kérdéseire. A tudomány új területén dolgozik Thomas Berden, aki az új biofizikára, a gravitációs biológiára összpontosítja kutatásait. A hallgatóság legnagyobb részének, jelentős részének voltak élete során szokatlan élményei. Az UFO kapcsolattapasztalatoktól kezdve a paranormális tapasztalatokon át a parapszichológiai élményekig, az úgynevezett vallásos élményekig, misztikus tapasztalatokig, és így tovább. A hallgatóság másik része természetesen kíváncsi ezekre a dolgokra, de maga még nem élt át hasonlót. Azt, hogy mibe csöppen az ember ezekkel a tapasztalatokkal, az 5 vak és az elefánt példájával illusztrálhatom. Átmosták az agyunkat, és egészen kicsi gyerekkorunktól azt tanították nekünk, hogy csak egy valóság létezik, és az sziklaszilárd. Az univerzum mechanikusan működik, mint egy órami, amit felhúztak, és aztán egy bizonyos módon működik. Van néhány alkalmazandó szabály, és minden tökéletesen mechanikus és robotikus. Ez nem igaz. Olyan plastikus az egész, hogy akár mennyországgá, akár pokollá tehetjük a világot. Sokkal több dimenziós univerzummal állunk szemben. Az az igazság, hogy a valóság hiperdimenzionális. Több dimenzió van, mint amit normális körülmények között látunk, ha benézünk egy sarokba, és látjuk a mélységet, a szélességet és a magasságot. Vannak rejtett dimenziók is, amiket nem láthatunk. A katonai és polgári pilóták világszerte rendszeresen jelentik, hogy szokatlan élményekben, például UFO találkozásokban volt részük a levegőben. 1979. szeptember 19-én egy UFO követett egy katonai gépet Németország fölött. Ez a közelkép készült a tárgyról. Ez a B-52-es az Edwards légibázis fölött repült Kaliforniában 1954-ben, amikor egy UFO jelent meg a közelében. Itt a róla készült felvétel. Számos B-52-es pilóta jelentette, hogy UFO-t látott. Ezt 3,5 kilométer magasban fényképezte 1966. júniusában Utah államban Williams pilóta. Egy repülőgép Venezuela fölött nagyon közel került egy UFO-hoz. Ez a fénykép a repülőből készült. 1976. júniusában a British Airways Concordját filmezték repülés közben, amikor egyszer csak megjelent mellette egy kis UFO. Értelmes vezetésre utaló navigálással körberepülte a gépet, majd nagy sebességgel eltűnt. Az egész személyzet látta. Ez itt egy lassított felvétel.
Évente több száz UFO észlelést jelentenek pilóták. Az egyik legérdekesebbet egy polgári repülőből filmezte le egy utas, Jane Oldfield, amikor a gép 2700 méter magasságba emelkedett az angliai Stafford fölött 1966. április 2-án. A film tisztán mutatja a tárgy manőverezési képességét, valamint azt, hogy pillanatnyi tudásunkat jóval felülmúló sebességet ér el. Ismét a lassított felvételt láthatjuk. Ez a fénykép 1979. február 7-én készült a zürichi repülőtéren, amikor egy fényben úszó UFO jelent meg a repülőgép előtt. 1977. április 14-én a Swiss Airline egyik pilótája UFO-val találkozott. Hans-Georg Schmid egyszer csak megpillantott egy gyorsan közeledő mozgó tárgyat. A tárgy a repülőgéptől mintegy 4,5 kilométerre megállt, erősen felragyogott, majd újra elhalványult. Mind a katonai, mind a polgári földi radaregységek észlelték a tárgyat, és később közölték a pilótával, hogy a hangsebesség 5-szörösével repült. 1988. január 4-én este 9-kor Dovis tálkapitány fénypontot vett észre az égen. A tárgy úgy tűnt lefelé mozog, majd egyik oldaláról a másikra táncolt. Végül felemelkedett és elfoglalta előbbi pozícióját. A repülés közben UFO-t látó pilóták hivatalos, de szigorúan titkos feljegyzést kell, hogy készítsenek tapasztalataikról. Ez az egyik első UFO filmfelvétel. A tárgy látványos mozgása gyors, majdnem töredék másodperces sebesség és irányváltoztatásokat mutat, óriási kíváncsiságot és zavart keltve a polgári és a tudományos világban egyaránt. Egyetlen akkori földi repülőgép sem lett volna képes ilyesmire. 1966. április 15-én Lee Hanson, egy profi fotós, a US Navy helikopteréből fényképezett. Ezt a repülőtárgyat Kaliforniában a Catalina-sziget fölött kapta lencse végre. A szárnyak és farok nélküli repülőtárgy mintegy 90 méterre volt, és 150 km/órás sebességgel haladt. Hajtóműrendszer jele nem látszott rajta. Ez a film, melyet James Waters készített Coloradóban 1963. július 23-án egy óriási sebességgel haladó UFO-t mutat, melyet egy másik követ. Ez ugyanaz a film lassítva. Az elemzés kimutatta, hogy földi repülő valószínűleg nem képes ilyen nagy sebességre. ...1978. december végén rekordmennyiségű UFO észlelést jelentettek a radar megfigyelők és a pilóták Wellington, Új-Zéland körzetében. December 30-án éjfél előtt Quentin Fogarty riporter és televíziós csapata felszállt egy Argosy repülőgéppel, hogy Christchurchbe repüljön. Nem sokkal a felszállás után a földi radarállomás értesítette Fogartyt, hogy több UFO követi a gépet. Az 50 perces út alatt a csoport lefilmezte az UFO-kat. Elmondásuk szerint az UFO-k alja fényes volt, a teteje pedig átlátszó. A tárgyak akrobatikus légi mutatványokat hajtottak végre. Ezt a mozdulatot egyetlen filmkocka rögzítette. Teljesen világos számomra, hogy a humanoid civilizációk nagy valószínűséggel megpróbálják felkutatni a tejútrendszer többi humanoid civilizációját. Ha csak a tejutat vesszük, mint utazási területet, most nem beszélek a galaxison kívüli civilizációkról, még akkor is nagyon érdekes kérdés a más humanoid civilizációk kutatása. Mi is azért küldjük ki asztronautáinkat, hogy élet után kutassanak. Nagy a valószínűsége, hogy egyszer hasonló fajta életre bukkannak. Ha az űrhajós meglátogathat egy bolygót, ahol növényi vagy rovari élet van, és egy másikat, ahol humanoid élet, szinte biztos, hogy inkább arra a bolygóra utaznak, ahol humanoid élet van. Ezért nem kellene meglepődnünk azon, hogy a Földön kívüli látogatókat mindig humanoid lényként írják le.
A következő felvételeket űrhajósok készítették. Az űrben számos alkalommal észleltek UFO-kat, és most, több évtizedes titoktartás után nyilvánosságra kerülnek a tapasztalatok. 1966. június 3-án a Gemini 4 űrhajósa James McDivitt készítette ezt a képet a henger alakú tárgyról. A Gemini 7 küldetésén Frank Borman űrhajós jelentette, hogy 2 együtt repülő tárgyat észlelt. A Mercury 1 utazáson 1962. február 20-án John Glenn készítette ezt a képet 2 fénylő tárgyról. 1966. szeptember 13-án a Gemini 11-en Pete Conrad és Richard Gordon észlelték, hogy UFO-raj veszi körül az űrhajót. Nagynak és nagyon fényesnek írták le őket. Az Apollo 11 útján 1969. júliusában Neil Armstrong és Buzz Aldrin látta ezt a 2 a hold körül keringő UFO-t. Ezeket a csodálatos fénylőtárgyakat az Apollo 11-ből filmezték az űrhajósok. A Johnson űrközpontban jelentették, hogy az UFO-k a holdra is elkísérték őket. Sok űrhajós készített saját használatú filmet űrutazás alkalmával. James McDivitt filmje az UFO-k bámulatos akrobatikus ügyességét mutatja be. Az űrhajósok rendszeresen találkoztak UFO-kkal, részét képezték a mindennapi életnek. A szigorú szabályok miatt azonban tapasztalataikat nem tárhatták a nagy közönség elé. Brian O'Leary fizikus és űrhajós a Princeton Egyetemről az elsők között törte meg a csendet. Beszámol az idegenek világából érkező látogatók realitásáról. Saját tapasztalatomból, valamint tudományos kutatásokból biztosan tudom, hogy az UFO jelenség és a hozzá hasonló események hozzátartoznak a valósághoz, bármilyen hihetetlen legyen is. UFO jelenségek kísérték az ember holdra lépését is. Végre megtörtént. Az első ember a holdra lépett. Az űrséta alatt hatalmas ragyogó UFO tartózkodott a fejük felett. Egy a hold körül keringő nagy tárgy jelentős ideig látótávolságban maradt, majd eltűnt. Ezt az UFO-t a leszállóhely fölött látták. Ezt a szivar alakú UFO-t az egyik űrmodul körül fényképezték. Az ismeretlenbe vezető első úton az űrhajósok rendszeresen jelentették a földi irányítóközpontnak, hogy azonosítatlan repülőtárgyak követik őket. A holdra szállás után az asztronauták észlelték, hogy az UFO-k még mindig ott vannak, a távolban egy nagy kráter fölött lebegnek. Tudták, hogy küldetésük teljes ideje alatt figyelik őket. I was strolling on the moon one day in a merry, merry month of December. Now, May's the month. May, that's right. May is the year of the month. When much to my surprise, a pair of the eyes. Hello, Ryan, it's Houston. Hi there, we lost you for a while. Yeah, we sure did. A holdra szállás az űrkorszak hajnalát jelentette. Az űrutazás végtelen lehetőségeket nyitott az ember előtt új határok felfedezésére. A NASA tervei között szerepel kolóniák létesítése különböző bolygókon, először is a Marson. Az űr határtalan növekedést kínál. Egyetlen életformát sem lehet megakadályozni a növekedésben. Az emberek szükségszerűen terjeszkednek. Mindig nagyobb mozgásteret, új határokat igényelnek. Ezt adja meg az űr. A hold és különösen a Mars új életteret biztosíthat, reményt adva a jövő generációinak, sok-sok évtizednyi további növekedés reményét.
Ha nem tesszük ezt meg, a Föld zárva marad, és teljesen fel kell hagynunk a növekedéssel. Különben elpusztítjuk magunkat és a környezetet. Azt pedig nem hiszem, hogy a növekedés leállítását bármelyik életforma is elfogadná, beleértve az embert is. A faj növekedni akar, az emberek gyerekeket akarnak. Eredetünk kényszerítő hatása a magát az életet tápláló energia. Létünk célja mindig közelebb kerülni a teremtés forrásához, horizontjaink kitágításával, hogy megismerjük végtelen határaink örökségét. Ennek a másik vetülete, hogy a belső növekedésünkhöz külső lépéseket kell tennünk. Mindig is úgy gondoltam, hogy minden kifelé tett lépés mellett kell tegyünk egy lépést befelé, önmagunk mélye felé is. Nem ismerhetjük meg a Marsot vagy az univerzumot, ha közben nem ismerjük meg önmagunkat, és nem válunk összetettebb, teljesebb, holisztikusabb emberekké. Nem igazán kényszerűség ez. Azt hiszem, mindenképpen meg fog történni magától is. Törvény, a természet törvénye, hogyha elindulunk a Jupiter vagy a Mars felé, ha űrszondákat küldünk ki, mi is megváltozunk, ha akarjuk, ha nem. A tudatunkban következik be a változás, és olyan kérdéseket kezdünk feltenni, melyekre azelőtt soha nem is gondoltunk. Az űrből nézve a Föld csak egy kis pingponglabda. Ez a felfedezés már önmagában is forradalmi tapasztalat. A környezetvédők az űrből fényképezett földképét tűzték jelképül a zászlójukra. Az űr és a hatásai, az űrből nézett föld segített a földtudat forradalmi átalakulásában. Az emberek tudatára ébredtek, hogy a Föld sebezhető űrhajó, mely javítást és karbantartást igényel. Következzen néhány beszámoló arról, mit éreztek az űrhajósok, amikor először pillantották meg a Földet. Ahogy visszanéz az ember a gyönyörű bolygóra, elszorul a szíve, hogy milyen csodálatos élethely adatott nekünk. Hihetetlen, gyönyörű, élő bolygó úszik az űr fekete óceánjában. Megértettem, hogy az embernek fel kell jönnie, hogy megismerje a Földet, hogy lássa, amit közelről nem látni. Nem csak a szépséget érti meg, de azt is, hogy a legkisebb kárt sem szabad tennünk a természetben. Első nap az űrben mindannyian országainkat mutogattuk. A harmadik, negyedik napon a kontinensünket. Az 5. naptól mindannyian egyszerűen csak a Földhöz tartoztunk. A Föld olyan, mint a színes zene. Látjuk a színeket. A zene a lélekből árad. Nagyon sebezhető, védelemre szorul. Egy másik űrhajós azt mondta, az űr tökéletes csendjében felmerül egy kérdés. Hol az én helyem ebben az egészben? Mit értek azon, amikor azt mondom, én? Az anyahajók nagyon ritkán lépnek a Föld légkörébe. Egyszer azonban sikerült lefilmezni a ritka jelenséget Németország fölött 1980-ban. A tárgyat többen is látták a közeli faluból, és elmondásuk szerint 3 kisebb gép szállt fel egy nagyobbról. Az anyahajó legalább 30 méter hosszú volt. Ezt a szivar alakú anyahajót Amerikában Rhode Islanden filmezték le 1967. június 3-án. A levéleffektus mozgás a legtöbb észlelésnél megfigyelhető volt. Világszerte jelezték hasonló méretű és alakú repülők feltűnését. Ezt a légifelvételt Inaki Osis készítette 2400 méter magasban 1968. február 13-án.
Valószínűleg ugyanazt a szivar alakú hajót fényképezték le 10 nappal később Texasban. A következő néhány napban többen is jelentették, hogy hasonló alakú tárgyat figyeltek meg. Személyes véleményem az UFO-król az, hogy idegen és pilóta irányította járművek. Mikor azt mondom idegen, úgy értem, különböző mindattól, amit ismerünk. Valószínűleg más világokból jönnek. Azt hiszem, nagyon valószínű az is, hogy más dimenziókból, más időszférákból. Valószínűleg sokan vannak, mind különböző területekről. Mikor a szemtanúk jelentik az észleléseket, nagyon változatos látványokról számolnak be. Sokféle hajóról, sokféle formáról. Ha a különböző területekről jönnek, természetes, hogy különbözőek a hajóik, a formáik. Szerintem ez a magyarázat. $15 billió fényév hatósugarú optikai és rádiós teleszkópokkal kutatjuk, nézzük, hallgatjuk az univerzumot, intelligens létformákat keresve. A Földön sokan várnak és figyelnek abban a reményben, hogy kapcsolatba léphetnek az űrbéli látogatókkal. Oroszországban hatalmas tömeg gyűlt össze egy énekes film felvételére. Ám sokkal többet láttak, mint amire számítottak. Egyszer csak egy UFO jelent meg a fejük felett. A filmstáb gyorsan a tárgyra irányította a kamerákat, és több percen át tartó légiparádét rögzített. A tömeget sokkal jobban érdekelte a tárgy, mint az énekesnő, aki maga is abbahagyta az éneklést, hogy az UFO-t figyelje. Oroszország felett rendszeresen látnak UFO-kat. Ezek a fénygömbök ugyanolyanok, mint amilyeneket Belgiumból és Európa többi részéből jelentettek 1990-ben. Az események hatalmas érdeklődést keltettek mind katonai, mind polgári körökben. ...1990 áprilisában filmezték ezt a szivar alakú UFO-t Oroszország fölött. A repülőtárgyakat az orosz hadsereg idegen repülőgépekként azonosította. Kutatásunk középpontja az UFO jelenség magja kell, hogy legyen. Biztos vagyok benne, hogy nagyon megéri ez a kutatás. Bármit mondjanak is a szkeptikusok az UFO jelenségről, nevezzék akár pszichopatáknak azokat, akik UFO-val találkoztak. Tekintsék akár a tudósok is bolondságnak a kutatást. Egyszerűen el kell fogadnunk, hogy nagyon kevés, abszolút autentikus UFO jelenség élményünk van. Ezért kell folytatnunk a kutatást. Megéri. Mikor először láttam az UFO-mat, mindig az UFO-mnak nevezem, módszeres kutatómunkával közeledtem felé. Az első reakcióm az volt, mi mozgatja ezt a dolgot? Hogyan működik? Hogy lehet, hogy egy ilyen hatalmas gép nem ad hangot? Miért olyan szép? Miért láttam? Miért volt ott? Csupa miért? Tudtam, hogy meg kell találnom a választ a kérdésekre. Nagyon-nagyon nehéz volt. Nem könnyű választ találni ezekre a kérdésekre, de éreztem, hogy a dolgok majd maguktól megoldódnak. Beszámolókat kaptam másoktól, ahogy kiderült, hogy érdekel a téma. Azután pedig annyi további élményem volt, közeli élményem. Nagyon érdekes volt, mintha az a dolog tudta volna, hol vagyok, még ha nem azon a dombon voltam is, ahol először láttam őket. Előfordult, hogy éppen lehajtottam egy útról, amikor hirtelen egészen közel fölöttem megjelent valami.
Olyan volt, mint a macska-egérjáték. De egyáltalán nem féltem. Soha egy cseppet sem féltem, mert soha nem utalt semmi arra, hogy ellenségesen közelednének felém. Lassan megszerettem őket. Arra gondoltam, vajon miféle technikusok építették ezt a dolgot. Mert nagyon különleges volt, de tudtam, hogy nem a Földről való. Az elmúlt 45 évben a világ minden országából jelentették, hogy UFO-t észleltek. A tárgyak leírása mindig nagyon hasonló volt, hiába éltek egymástól akár több ezer kilométerre a szemtanúk. A tanúk között voltak űrhajósok, pilóták, tudósok és rendőrök. Még az Egyesült Államok elnökei Jimmy Carter és Ronald Reagan is nyíltan kijelentették, hogy láttak UFO-t. 1945 óta mintegy 5 millió UFO észlelés történt a világban. Leggyakrabban egy önálló gépet láttak, de előfordultak 2-es, 3-as csoportok is. Néhány esetben nagyobb rajokat észleltek. A legtöbb UFO általában este 9 óra után jelenik meg. A tapasztalatok egy része megmagyarázható természetes jelenségekkel, egy nagy része azonban nem. Több ezer ember kérdezgeti, mik ezek az UFO-k, honnan jönnek, és miért nem látom őket? Mit keresnek itt? Egyre több ember szeretne kapcsolatba lépni a földön kívüliekkel, hogy minél többet megtudjon róluk, hogy megismerje, megértse őket. Folytatnunk kell a kutatást. Érdemes lesz kapcsolatba lépni a földön kívüli intelligenciákkal. Lehet, hogy egy napon nem csak az életünket fogják gazdagítani, de a túlélésünk zálogai is lesznek. Az UFO-k jelenléte és üzenetei felhívták figyelmünket arra, hogy micsoda hatalmas erőt teremtettünk. Az idegen civilizációk arról próbálnak meggyőzni, hogy a technológia sokkal értelmesebben felhasználható, ha mindenki javára szolgál. Elértünk arra a pontra, ahol fel kell tennünk a kérdést önmagunknak. Olyan bolygón kívánunk élni, ahol a romboló technológiák használata diktálja a Föld fejlődését. Ha feltesszük a kérdést, mit csinál a mai világban a technológia? Mit akar valójában elérni a tudományban? Azt a választ találjuk, hogy alapvetően olyan eszközöket próbál kifejleszteni, melyek egyre hatékonyabbak, egyre kisebbek, egyre olcsóbbak és egyre könnyebben felépíthetőek. Ha szélesítjük a kört, hova vezethet ez? A következő helyzethez. A szerszámok olyan hatékonyak lesznek, hogy fegyverként használva az egész Földet elpusztíthatják. Olyan kicsik lesznek, hogy egyetlen ember is elbírja őket, és megsemmisítheti a világot. Olcsók is lesznek. Lehet, hogy már $3000 meg lehet venni őket. És a legtöbb állampolgár megengedheti majd magának, hogy beszerezzen egyet. Nem új autót vesznek majd, hanem 3-4 atomfegyvert. Olyan egyszerű lesz az összeszerelésük, hogy több százezer kiképzett technikus némi gondolkodásbeli változás után könnyedén készíthet ilyen eszközöket. Lassan elérjük ezt a pontot, efelé közeledünk. Igazi fejlődést is elérhetünk, ha megoldjuk az elembertelenedés és a fegyverkezés problémáját. Amíg ezt nem tesszük meg, nem fogjuk túlélni a saját technológiánkat. Az eszközeink ereje ellenünk fordul, és elpusztítjuk egymást. Az ember maga dönt. Az idegen látogatók magasabb megértésre tettek szert a természet erőivel kapcsolatban, és harmóniában élnek a 4 elem minden változatával, a teremtő energiával és a magasabb dimenziókkal. Mi most kezdjük megérteni, hogy a kozmosz mélységes ismerete új tudományunk alapja. A kozmoszban bőséges az élet, az én megközelítésemben. Például a kvantummechanikában a vákuum új értelmezése az, hogy abban, amit ürességnek gondolunk, folyamatosan megjelennek kis részecskék, kis formák, részecskecsoportok, majd szinte azonnal eltűnnek.
olyan gyorsan, hogy képtelenség megragadni, vagy lemérni őket. De nagyon is igaziak. Kísérleteink megmutatták, hogy valóban léteznek. Folyamatosan megjelennek és eltűnnek, hihetetlen mennyiségben, és minden forma, amit meg akarnánk nevezni, egyforma gyakorisággal jelenik meg. Minden élőlény, minden molekula, aranyatom, autó vagy bármi más, amit megnevezünk, élőlény, élő állat, megjelenik benne bizonyos gyakorisággal. Tehát szellemformákat kapunk, és ha igazán megnézzük őket, a legtöbb kvantumfizikus kényelmetlenül érzi magát, de bármilyen hihetetlen is ott vannak. Ha tehát megnézzük, szólnunk kell a valóság sűrűségéről is, arról mekkora helyet foglal egy dolog az egészben. És mikor azt mondjuk, valami megfigyelhető, igazi vagy fizikai, úgy értjük, hogy sokkal-sokkal sűrűbb, mint ezek a szellemformák. De a szellemformák valódiak, és elméletben, ha energiát közlünk velük, és még több energiát igényelnek, bármilyen formát materializálni lehet. Felvetettük, hogy az űridőben az időtényező, a gondolatok, a lélek és a szellem az időben épp úgy létezik, mint az anyagban. Legalább egy közös dimenzió, ha az időt dimenziónak tekintjük, a szellemformák. Még ha eredetileg gondolatformák is, materializálhatók, ha kellő energiát kapnak. A kozmosz energiája mindenben jelen van. Az erő körülveszi egész létünket. Átszövi az élet szubstanciáját és megőrzi az emlékét minden tettnek, mely hatással volt az univerzumra. A minden szubstanciában jelenlévő mágneses mező kölcsönhatásban van ezzel az erővel és merít belőle. Ebből következően az ismeretlen evolúciós változások minden fizikai kapcsolat nélkül kapcsolatban állhatnak egy másik távoli területtel. Dr. Rupert Sheldrake tudományos áttörést hozó felfedezése volt a természet emlékezete, mely lerombolja a határt ember és kozmosz között, bebizonyítva, hogy ő is része az energia és emlékszövedéknek, s többé nem zárja börtönbe hagyományos idő felfogása. Úgy gondolom, Sheldrake kutatásai figyelemre méltóak. A morfogenetikus mezőből indult ki, az erőt generáló mezőből. Egy nagyon hosszú időszak alatt összegyűjti az ellenszert arra, ami rossz egy fajban vagy egy rendszerben. Egy rendszer részei, még ha a térben egymástól külön állnak is, ha kvantumpotenciál köti össze őket, úgy működnek, mintha egy központhoz lennének kötve, nem pedig önállóak lennének. Úgy gondolom, nagyon izgalmas kihatásai vannak ennek a fizikára. Hiszen most egy olyan fizikáról beszélünk, mely sokkal mélyebb és alapvetőbb lesz, mint a mai fizika. Amíg nem tudunk kiszabadulni a morfogenetikus mezőből, a fizikusainkat az elszántság hajtja előre, hogy megismerjék a pillanatnyi mechanizmusok okait. Mikor igazán megértik és elfogadják, és megtanulnak dolgozni vele, egészen új fizika lesz, mely sokkal hasznosabb lesz mindenki életére nézve. Ez a lényege Sheldrake munkájának. Minden tettünkben és gondolatunkban az univerzum tudatához kapcsolódunk. Ebből ered az erő, mely irányítja evolúciónkat a téren és az időn át. Sétálunk, felnézünk az égre. A horizonton ezüst szárnyakat látunk, egy rég elfeledett múlt maradványait. Emlékezünk még az örökségünkre, tudatában vagyunk gyökereinknek. Más világokból származó testvéreink újra magukhoz ölelnek. Boldogan visszatérünk az egységbe, hatalmas lehetőséget kapunk. Magunk döntünk így.
rajtunk múlik. Egy fényes kerek tárgy repül el. Arra gondolunk, tehát igazak a történetek. Mit tegyünk? Teljes mértékben meg vagyok róla győződve, hogy az emberek és a földre látogató egyes földön kívüliek azonos eredettel rendelkeznek. Több okom is van, hogy így gondoljam. A földön kívüliek egy csoportja pontosan olyan, mint az ember. Méretben, fizikai megjelenésben és felépítésben, ha komolyan vesszük a szemtanúk leírásait. Én komolyan veszem. Több olyan esetről tudunk, mikor a földön kívüliek ezt az álláspontot megerősítő kijelentéseket tettek. Nem hivatalosan jönnek a földre, nem Washingtonban, Moszkvában vagy Londonban szállnak le. Inkább véletlenül látják őket itt-ott. Így aztán a média folyamatosan kételkedik, léteznek-e UFO-k vagy sem. Tudjuk, hogy léteznek, és bármi is a szándékuk, biztos vagyok benne, hogy az elkövetkező néhány évben a fejlődéssel hamarosan megtudjuk, mi az igazság. Az űrhajók jelenlétük bejelentésére nyomokat hagynak a gabonatáblákban? Ha igen, hogyan? Az angliai gabonamezőkön jelentek meg a különös piktogramok. 1990-ben 1200 összetett jelkép tűnt fel Dél-Angliában. Egyes rajzok nagy hasonlóságot mutattak a régi épületeken talált vésetekkel. Az egyik vélemény szerint az űrhajó üzenetei, egy másik szerint a Földből áradó energia reakcióba lép az űrből jövő energiával. Abban mindenki egyetért, hogy intelligens alkotások, és valószínűleg kapcsolatban állnak a nem messze található megalitokkal. A piramisok a letűnt civilizáció emlékei. Hogyan sikerült ilyen pontos mérnöki munkát végezni, és miért vannak ugyanilyen alakzatok a Marson? Egyes nézetek szerint a piramisok fókuszáló eszközök voltak. Összegyűjtötték az energiát a Zenit bolygóján, amely pontos összeköttetésben van a plejádokkal. Néhány ember kapcsolatba került a plejádok lényeivel, akik azt mondták, azért vannak itt, hogy segítsenek. Amikor megkérdezték, miért segítenek nekünk, azt felelték, mert ugyanaz az eredetünk, a testvéreink vagytok. Az első UFO találkozásom után elhatároztam, hogy ha az egész hátralévő életem rámegy is, megtudom, mit láttam aznap. Azóta egy percre sem feledkeztem meg erről. Minden erre fordított pillanat, minden erre költött pénz megérte, mert mostanra sokkal bölcsebb lettem. Olyan dolgokra jöttem rá, melyeket soha nem tudtam volna meg, ha nem keveredem ebbe az ügybe. Sokkal nagyobb erő működik ott kint, mint gondolnánk. Közöttünk vannak. Jönnek, mennek, ahogyan a kedvük tartja. Figyelnek, irányítanak minket, megadják az útirányt, hogy merre haladjunk. Ehhez kétség sem férhet. Elizabeth Clarer esete a legjelentősebb az UFO kapcsolatok történetében. Elizabeth Clarer Dél-Afrikában született 1910-ben és nagyon bölcs asszony. 1954 és 1963 között sokszor találkozott más fajhoz tartozó lényekkel. Az egyik férfi, akit Akonnak nevezett, elmondta neki, hogy a Proxima Centauri naprendszerből jött. Az asszony mély barátságba került Akonnal. A férfi elvitte egy 4 hónapos látogatásra az otthonába, a Meton bolygóra, 4,3 fényévre a Földtől. A Metonnak 2 napja van. Elizabethnek elmondták, hogy az űr egy nagy laboratórium, és számos ismerettel ellátták az univerzumról. Megértette a kozmosz felépítését és a fényfrekvenciák törvényeit. És ahogyan azt kérték tőle, a hasznos tudomány szolgálatába állította tudását.
Az asszony később előadó körutakon vett részt, és írt egy könyvet tapasztalatairól. A világ elé tárta értékes tudományos információit. Azt mondta, a csillagokon át csodálatos volt az út a gyönyörű és egyszerű űrhajóban, mely az örökké valóság soha ki nem húnyó, élő és lüktető kozmikus plazmájából meríti a fényt. Dicsfény övezi a galaxist ragyogó hullámokban. A fény a teremtés, az univerzum kulcsa. A planetáris rendszerek minden létezője, a csillagok, a csillagközi tér mélye látható és láthatatlan fényhullámokból áll. A látható és a láthatatlan, az energia, a szubsztancia, a folyadékok, a gázok és minden élet forrása az oxigénatomból felszabaduló mikrofényatom, a fény elektromágneses hullám alakja. Ez építi fel a kozmosz egységeit, melyekben létünk lakik, hiszen a mikrofényatomok nagyobb egységben megegyeznek az atomokkal. A szellemi erők, a spirituális erők, a lelki érzelmek és gondolatok mind a fényhullámhoz különböző sebességeiből állnak össze. Az elektromosság mikrofényatomok sokasága. A hang és a színek akkor fordulnak elő, ha a mikroatomok sebessége különböző. Ha a mikroatomokat megállítják, hőt fejlesztenek. A fény intelligens energia, mely a képzelettől kap létet és szubsztanciát. A mikroatomok mintája változik a gondolatok változásával, ha valaki eléri a harmonikus fényrezgést. Minden élet és az univerzum kulcsa a fénnyel való harmonikus interakcióban nyugszik. A transzportáció matematikai formulája a fényhullámok rezgéseitől függ, az antigravitációs hullámokkal és időhullámokkal, melyek egyszerűen a fényspirál pulzálásai közti gyakoriságot mutatják. A frekvencia irányításával megváltoztathatjuk az idő folyását, amikor egyik területről a másikra lépünk, amikor az űrhajó egyik bolygóról a másikra, vagy egyik naprendszerből a másikba ér. És az idő, mint geometria, irányítható vagy kiküszöbölhető. Az űr felé indulás természetes lépés volt, mely utat nyitott a tudomány fejlődésének a Földön eddig ismeretlen területek felé. Új technológia születik. Az űr visszatért a Földre, és én mindig azt mondtam, hogy ki kell repülnünk az űrbe. Ki kell fejlesztenünk az űrrepülés képességét és horizontjait, hogy nagyobb tudással térjünk vissza a Földre. Hogy jobban meg tudjuk oldani a problémáinkat, a következő évszázad égető problémáit. Mikor a Holdra vagy a Marsra repülésről beszélünk, nem szabad félreértenünk. Nem arról van szó, hogy az emberek elhagyják az otthonukat, melyet már nem szeretnek. Igazi visszatérés ez. Igazi visszatérésnek kellene lennie a Földhöz. Egységes tervben kellene mindez történjen, hogy úgy fedezzük fel a bolygónkat, hogy közben segítjük a Földet. Azért fedezzük fel a bolygónkat, hogy segítsünk a Földnek. A Vénusz, a Mars vagy a Jupiter megismerésével az összehasonlításból a Földről is többet megtudunk. Az összehasonlító planétatudománnyal önmagunkról és az otthonunkról tanulunk. Meg kell értenünk a planetáris kutatást. A Marsra vagy más bolygóra érkezők nem tőlünk távoliak lesznek, hanem ugyanannak a holisztikus programnak a részei. A Föld marad számunkra a középpont és az elsődleges cél, amiért dolgozunk. Ezek a tudást és földön kívüli életet kutató, egekbe induló űrhajónk lábnyomai. Párbeszédre készülünk, melyhez még meg kell teremteni a közös nyelvet, mely kiteljesedve olyan kérdésekhez vezet majd, amilyeneket legfantasztikusabb álmainkban sem képzeltünk. Máshol is van élet, és kinyújtjuk kezünket a földön kívüli civilizáció felé. Szeretnénk magunkra vonni a figyelmét. Szeretnénk kapcsolatba lépni vele. Meggyőződésem, hogy képesek vagyunk átfogó alapokon kapcsolatot létesíteni. Sokan vannak közöttünk, akik már megtették.
és az emberek közötti kapcsolat ugyanolyan fontos, mint az univerzummal való kapcsolat. Közreműködött Pap János, Barbinek Péter, Kardos Gábor, Németh Gábor, Dobránszky Zoltán, Kristóf Tibor, Antal László, Volmut István, Melis Gábor. Munkatársak voltak Balla Katalin, Horváth Zoltán, Derzsi Kovács Éva, Pócsik Ildikó. A magyar változatot a Vipart Kft. Megbízásából a Masterfilm Kft. Készítette. Produkciós vezető Gyárfás László és Juhász Jenő.